kezdődött Török István és társai pere, akiket a Magyar Népi Demokratikus Államrend és Népköztársaság megdöntésére irányuló mozgalom és szervezkedésben való tevékeny részvétellel vádolnak. A bíróságnak megdönthetetlen bizonyítékai vannak arról, hogy Török István volt a Népköztársaság legádázabb ellensége Győrben. 1956. október 25-én aktív részese volt a győri börtön megtámadásának, követelte azoknak a rendőröknek a felelősségre vonását, akik szolgálati esküjüket teljesítve tüzet nyitottak a börtön megtámadó ellenforradalmi elemekre. Másnap a Városi Tanács épületének erkélyéről izgató beszédet mondott a tüntető tömegnek, majd követelte, hogy szabadítsák ki az állítólag fogva tartott diákokat. Az ellenforradalom ideje alatt győri rendőrséget teljes mértékben az ellenforradalom oldalára állította. Tevékenyen részt vett a nemzetőrség megszervezésében, több településen lázította a dolgozókat. Munkás származása ellenére dolgozó népünk ellensége lett. A bírósági tárgyalásban több tanú is igazolta Török István ellenforradalmi tevékenységét. Kéri Máté rendőr így emlékezett a másfél évvel ezelőtti eseményekre. Hallottam, amikor arról beszélt a tömegnek, hogy harcolni fog a magyar függetlenségért. Láttam, amikor lement a fogdába és kiszabadította a bűnözőket, akiknek azt mondta, hogy ő a forradalom vezetője. 1956. október 26-án a Rákóczi laktanyában szolgáló Horváth Tamás szakaszvezető így emlékezett a törökre. Sántikál vezette a tömeget, mintha meglőtték volna. Amikor valaki azt mondta neki, hogy menjen orvoshoz, akkor azt mondta, hogy neki fontosabb a forradalom ügye, mint a saját egészsége. A tömeg részére fegyvereket követelt. Azt kiabálta a katonáknak, hogy csatlakozzanak hozzá, mert felkelt a nép, hogy lerázza a 12 éves elnyomást.